Zoli, kérdeznék egy pár dolgot az autóról. Egy Mazda 5-ösben ülünk, 2000-es, 143 lovas, 2008-as évjárat. Most ugye 2014 van az autónál, a részecske szűrő gondok ilyen 2-3 éves korába kezdődtek, jól tudom, ugye? Hát nem, amikor megvettem már akkor. Ja, amikor megvetted, bocsánat. Használtan vettem. Aha. 3 évesen vettem használtan. Igen. És már eleve úgy vettem, ugye, hogy már olajat kellett benne cserélni, mert magas volt az olajszint. Igen. És utána elmentem vele 6000 kilométert, és ugyanúgy megtelt az olaj. Igen. Gázolajjal. Tehát 6000 kilométer után olajat kellett cserélni meg. Mennyi volt ilyenkor az autóban, hány kilométerrel vetted? Emlékszel rá nagyjából? 91 000. Aha, szuper. Rendben, és akkor mi találkoztunk 2011-ben, megoldottam neked ezt a szűrő problémát. Igen. Azóta is jól működik az autó, és most 2014 nyarán felhívtál, hogy egy kis erőtöbbletre volna szükséged. Igen. Miért van erre szükség? Milyen helyzetekben érezted azt, hogy gyenge az autó? Hát előzéskor, nagyobb sebességnél, emelkedőkön. Voltál Olaszországban, megjártad a hegyeket, és igen. Megpakolva nem nagyon volt az autó aktív. Igen. Rendben. Most rajta van egy sportos beállítás, tehát kérésed szerint erősebbre csináltam. Mit érzel, milyen az autópróbakörön vagyunk, kb. 1 kilométert tettünk meg. Érzel-e különbséget? Igen, jelentősen jobban húz. Tehát jobban lehet vele gyorsítani. Alacsonyabb fordulatokon lehet vele váltani. Aha. Igen, és úgy csináltam meg, ez fontos tudni, hogy ha kis gázpedálálással mész, akkor vigyázol a fogyasztásra, tehát igazán nagy nyomatéknövekedést akkor várhatsz, hogyha mondjuk nyomsz egy padlót, vagy pedig 50%-nál nagyobb gáz nyomsz az autón. Majd lassíts egy picit, mert ez ugratós ez a vasúti átjáró, nem valami jó. Jó, akkor a dombon majd még folytatjuk, és azt még hadd kérdezzem meg, hogy mi az oka annak, hogy azért eljöttél Szekszárra, hiszen vannak közelebb is tuning műhelyek, nagyon sok ajánlat van az interneten. Köszönöm szépen a bizalmat meg, hogy eljöttél, de mégis miért? Hát mert én úgy vagyok vele, hogyha valaki nekem egyszer elvégzett egy munkát, és azzal én meg vagyok elégedve, akkor inkább visszamegyek az illetőhöz, mint hogy ő új... Aha, nyugodtan. Mint hogy új embert keressek. Jól Tehát van. ha már kialakul a bizalom, akkor én meg szoktam tartani azokat a kapcsolatokat. Szuper, jól van. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget a videóra. Itt közben filmezünk egy kis eget, mert pont villámok vannak és vihar, de ez nagyon jól néz ki, hogy csak ilyen falak van. Durva. Oké, köszönöm szépen még egyszer, és akkor még a dombon meglátjuk, hogy ott mit csinál az autó.